A fővárosi és a helyi napilapok sokat foglalkoztak az 1852-ben Sátoraljaújhelyen történt kivégzéssel. A hóhérpallos általi kivégzés, mint büntetési mód alkalmazásának ez volt az utolsó esete, amit hazánkban női elítélte szemben foganatosítottak. Kárász Rozália, aki alig volt 24 éves, ítéltetette el gyilkosságért, és vesztette fejét szörnyű bűnéért. A gyilkosság Szinnán történt, a mai Szlovákia északkeleti részén. A település a Ciróka és Pcsolinka folyó találkozásánál, a Vihorlát hegység és az Ungi határhegység között van. Itt történt tehát, hogy Kárász Rozáliának a férje, Bacsinszky Márton ácsmester 1850. október 21-én hirtelen meghalt. Kárász Rozáliának volt egy mostoha fia, a 8 éves Mihály, akit pedig 1850. szeptember 28-án ért a halál. Különösebb betegsége a gyermeknek korábban nem volt. Cillich Flórián, ottani orvos, mindkettőjük halála okául a cholera nostrast, kolerát állapított meg. A két temetés a fiatal özvegy fájdalmas zokogása közepette ment végbe. Ám de akik ismerték Kárász Rozáliát, azok tudták, hogy Csáky Tivadarné grófnő egykori szobalánya, majd később Cillich háziorvos gazdasszonya és szeretője volt. Bacsinszky Márton feleségeként is folytatta szerelmi viszonyát a háziorvossal, és éppen emiatt a családi életük a férjével megromlott. A falubéliek nem nyugodtak bele a háziorvos diagnózisába, és mérgezéssel gyanúsították az özvegyet. Csak hamar a suttogó gyanúsítás szárnyra kelt, majd a valószínűséget látva a már hangos közvélemény provokálni kezdte, hogy legyen vizsgálat az ügyben. A megindított hatósági nyomozással egyidejűleg a holtesteket kiásták. A bérészek megvizsgálása után Fort Mayer Ferdinánd doktor, vármegyei főorvos, Horváth János doktor kerületi alorvos, Ungár Sámuel doktor, valamint Szekerák és Sándor gyógyszerészek egyhangú véleménye szerint Bacsinszky Márton és fia Mihály halálát arzénmérgezés okozta. Az analizált bérészeket ezután egy pléjedényben elásták, és amikor az orvosok alaki hiányosságok miatt újabb szemlézésre és véleményadásra kényszerültek, észrevették, hogy az elásott helyről a pléjedény eltűnt. Ellopásával Cillich orvost alaposan gyanúsították. Ennek alapján Revicki Imre, homonnai járásbíró, Kárász Rozáliát letartóztatta és a vármegye fogházába kísértette. Cillich Flórián orvost, akinek a bűntényben részvételét nem tudták bizonyítani, szabadlábon hagyták. Később az ő esetében is elrendelték a vizsgálati fogságot, de óvadék ellenében szabadlábon hagyták. A vizsgálat nagy apparátussal folyt, és nyilvánvalóvá vált, hogy Kárász Rozália előbb Cillich Flórián sebésszel szoros szerelmi viszonyban élt, majd később anyagi okokból hozzáment a jómódú ácsmesterhez, önző célokból, hogy jobb élete lehessen. Hűséget fogadott a férjének, de a Cillichel folytatott viszony titokban továbbra is fenntartotta. Bacsinszky Márton rájött, hogy megcsalják, és rettentően féltékeny lett. Feleségét megkívánta ezért fenyíteni, de Rozália a férj büntető kezei elől menekülni próbált, és kiugrott az ablakon. A 8 éves Mihály, a mostoha fiú, az erkölcstelen anya elillanását látta, és megmutatta apjának, hogy merre szaladt Rozália. Szegény gyermeknek ezért kellett meghalnia. Kárász Rozália hosszas tagadás után 1850. december 20-án töredelmes vallomást tett. Az államügyész Marsalkó Leó a következő kérdésekkel kezdte a vádlott vallatását. Így szólt a korabeli kérdés. A börtönlége meghűtheti már bosszús indulatodat, és a lélekismeret furdalása megtörheti már bűnös lelkedet. Azért hát szállj magadba, s valld meg igazán bűnödet, miként követted el a kettős mérgezést. Mire a vádlott válasza így hangzott. Mindent megvallok igazán és töredelmesen.
Az eset úgy történt, hogy Czillik Flórián sebész a tilalom ellenére tartott a házi gyógyszertárában készült és az egerek mérgezésére szolgáló patkánymérget. Bűnös gondatlansággal a kamrában széthagyta a labdacsokat, és Rozália pedig a széthagyott patkánymérget elvette, és Baczynszky Mihály 8 éves kisfiú ételében felolvasztotta. Az orvos gyógyszertárából, ahova a szerelmi viszony nyomán járatos volt, később egy alkalommal, amikor az orvos patkánymérget készítve az oldalszobába távozott, s a nő előtt a mérget nyitva hagyta, az üvegből Rozália egy adagot kilopott, ezzel október 21-én férjét is álnokul megmérgezte. Czillik Flórián pedig, aki látta a haldokló gyermek kínjait, és szintén a haldokló férj szenvedését, sejthette, hogy mérgezés történt, hiszen orvosi tudása szerint a mérgezés jeleit ismernie kellett. Ám az orvos látszólag semmit sem vett észre. Csáki Tivadarné pedig figyelmeztetett rá, hogy orvosi konzíliumot kellene összehívni, hogy a kétségeket el lehessen oszlatni. Az orvosi konzílium összehívását Czillik doktor megígérte, de nem teljesítette. Mi több, a helybéli segédlelkész boncolásra kérte őt a gyanúsító hírek miatt, ám a doktor a kigondolható összes akadállyal útját állta a folyamatnak, és gátolta azt, hogy az igazságra fény derüljön. Marsalkó Leó államügyész vádindítványában mindkettőjükre halálbüntetést kért. Zemplén vármegye törvényszéke Szőgyényi Imre elnöklete alatt 5 bíróból és Csiszár Gábor első jegyzőből alakult. Az 1851. december 2-án tartott utolsó tárgyaláson, a védőbeszédek meghallgatása után a kettős mérgezéssel vádolt Kárász Rozália és a bűnrészességgel vádolt Czillik Flórián alperesek perében ítélet született. Kárász Rozália bűnös, és a hóhér Pallos által lefejezésre ítéltetik. Czillik Flórián másodrendű vádlott, mivel ellene a gyilkosságban való bűnrészesség nem nyert bizonyítást, 2 évi börtönre ítéltetett, azért, hogy a tilalom ellenére házi gyógyszertárában nagyobb mennyiségű mérget tartott, és a méreg gondatlan őrzése által a gyilkosság elkövetésére alkalmat szolgáltatott. Az emperjesi császári és királyi főtörvényszék Czillik büntetését később egyhavi fogházra szállította le. A jogerős ítéletet több rab jelenlétében ünnepélyesen kihirdették, az elsőrendű vádlott kivégzését folyó év szeptember 17-ére tűzték ki. A megyei várkapitány és az őrhajdú kíséretében Kárász Rozáliát a síralomházba szállították, és lelki vigasztalásra egy római katolikus papot neveztek ki. Egyébként pedig 80 pengő forintért Egerből a vesztőmestert, azaz a hóhért is megrendelték. A korabeli újsághírek szerint a síralomház valóságos búcsújáró helyé változott, ezrek és ezrek tódultak látni az elítéltet az utolsó óráiban. A bűnös iránt szánalmat éreztek, nem volt nő, aki meg ne siratta volna. Sokan virágot vittek, mintha a virágillattal a síralomház rideg levegőjében röpködő halálangyal szellemét akarták volna elűzni. Rövid élete utolsó napján, szeptember 17-én talpig fehér patyolat ruhában, kezében virágcsokorral szállt fel az elítélt a város kétfogatú szekerére a vigasztaló pappal. A vesztőhely irányának háttal ült. Óriási tömeg kísérte. A vesztőhely a Sátoraljaújhelytől Csörgő falu felé vezető országúton volt. A vesztőhely körül lovas és sorkatonaság húzott kordont, hogy visszatartsa a roppant emberáradatot. A kordonon belül az elítélten és a papon kívül csak a hivatalos személyek, Vadási Dániel kiküldött szolgabíró Lóháton, Díszmagyarban, a frakkos és klakkos hóhér generál József legényével és néhány orvos voltak benn. A halálos ítélet felolvasása után a szolgabíró átadta az elítéltet a hóhérnak. A hóhérlegény egy közönséges faszékre ültette, mielőtt azonban szemét be és kezét hátra kötötte volna,
Kárász Rozália önuralmát az utolsó pillanatig el nem veszítve, a kezében lévő virágcsokrot maga elé a porondba tűzte. Egy pár szempillantás múlt még el, mikor a pap hangos imádkozása közben suhant a hóhér pallosa, és a szép asszony bűnös feje messze gurult, öles magasságba szökött föl a vér. A bűn büntetve volt, ott temették el Kárász Rozáliát a frissen megásott sírba. Kárász Rozália öntudatos és bosszúálló nő lehetett. Nyilván jó nagy verést kapott Baczynszky Mártontól, amikor utolérte, ami a feleség megregulázásának természetes módja volt akkortájt. Nem bocsátotta meg egy 8 éves gyereknek, hogy az apja kérdésére válaszolt és megmutatta, hogy merre szaladt el. A helyzet komikumát esetleg egy gyerek is érzékelte, és el tudom képzelni, hogy jól mulatott a történteken, vagy örült, hogy nem őt érték csíntevésen, és fenekelték el. Nem tudjuk Baczynszky Mártonhoz, miért nem volt hűséges Kárász Rozália, ha már hozzáment. Az viszont bizonyos, hogy a szörnyű bünteteket teljes egészében magára vállalta, és senki mást nem hibáztatott. Beszéljünk egy kicsit a Magyarországon szokásos kivégzési módszerekről a 19. században. A lefejezés, mint kivégzési forma, a nemeseket és a hölgyeket illette meg. Az akasztás jutott a köznépnek, és ez a család vagy az elítélt számára megalázó büntetésnek számított. Tapasztalt hóhér kezében, mint generál József volt, a lefejezés egy kevésbé elhúzódó és fájdalmas formáját jelentette a kivégzésnek. Az osztrák büntetőtörvények 1852-ben történt honosítása után a pallos általi halálos ítéleteket már inkább kötél általi halálra változtatták meg. Közben azért történt egysmás. Csemegi Károly az 1878-ban elfogadott első magyar büntetőtörvénykönyv megalkotója a nyaktilót, azaz a giotint javasolta, mint kivégzési módot a főbűnök esetében. A nyakazás eljárásának humánus voltát bizonyítandó, Csemegi Franciaországból egy giotint hozatott, és a pesti városháza udvarán, díszes jogásztársaság előtt borjakon tartott próba kivégzést. Ezen a bizarr demonstráción szemléltették a nyakcsavar, a garott működését is, ami szintén a jogtudós államtitkár javaslatai között szerepelt a nyaktiló mellett és az akasztás helyett. Mennyire tűnhetett emberségesnek a borjakat giotin alá küldeni vagy folytogatni? A bemutatón résztvevő egyik újságíró, akit később be is csuktak az alábbi megjegyzésért, másnapi tudósításában úgy fogalmazott. Nem ártatlan borjakon kellett volna ezt kipróbálni, hanem a javaslat szerzőjén, Csemegi Károlyon. A jó humorért már akkor sem kellett a szomszédba mennünk. Magyarországon végül 1990-ig a halálbüntetés eltörléséig az ítélet végrehajtás módja az akasztás volt. Véget ért ezzel a régi módi történet, remélem érdekesnek találtatott. Szép napot, jó estét, derűs reggelt kívánok! Vigyázzunk egymásra!